В Западной Венгрии сотни дорожных покрытий могут быть загрязнены асбестом, опасным канцерогеном. Среди пострадавших районов пригород Самбатхея. Там в настоящее время идет активное строительство. Здешние дороги, говорят эксперты, могли загрязняться на протяжении 8-10 лет. Столько сюда завозили асбестосодержащий щебень из австрийских рудников. Mint egy kígyó beáll a légáramlásba, és egészen a hörgőkig le tud jutni, és onnan nem jön ki. És azáltal, hogy hosszú, ezért nem tudják betokozni a megfelelő falósejtek, és egy állandó gyulladásos állapotot hozhat létre. És ugye egy állandó gyulladásos állapot aztán idővel átalakulhat rákká. Министр экологии Венгрии lично посетил район, где проживают в основном семьи с маленькими детьми. 3 megye érintett, és nem tudjuk még, hogy hova kerültek kövek az osztrák bányákból, amiből egyébként 4-et már bezártak. Még egy 5. működik, és onnan hoznak követ. Én úgy gondolom, hogy tárcaközi egyeztetésre kell ezt bocsájtani, és nagyon hamar mindenképpen a kormánynak döntenie kell ebben. Эксперты считают, загрязнение асбестом могло произойти по 2 причинам. Это недостаток знания о материале еще в недалеком прошлом и лазейки в законодательстве, в том числе и европейском. Nem valamiféle szándékos környezetkárosítási helyzet van. Van egy joghézag, amiben persze a felelősöket érdemes keresni, de látni kell azt, hogy nem tiltották, annak ellenére, hogy ismert volt már, tehát tudományosan ismert volt, hogy bizonyos bányák tartalmaznak azbesztet, nem tudták, nem is akarták hatóságilag betiltani Ausztriában ott a bányászatot, annak az oka, hogy ilyenfajta törvény nincsen. Már több mint 300 helyszínen mutattak ki szennyezést, 3 megyét egészen biztosan érint. Nem csak Szombathelyen, de Kőszegen és Sopronban is szép számmal borítottak be felületeket a természetben előforduló azbesztet tartalmazó kőzúzalékkal, például itt ennél a Kőszeg melletti horgásztónál is a parkolót. Kónya Rita, Euronews, Lukácsháza.